1839. A birodalmak kora. A britek uralják a félvilágot. A fennhatóságukon túl a dél-kínai tengeren található egy őserdőkkel borított sziget. 3-szor akkora, mint Britannia. Bruneihez tartozik, amely egy hatalmas, aranyban, szénben és fűszerben gazdag birodalom központja. A terület forrong. A maláj urak és a dayak törzsek lázonganak Brunei ellen, mert az nem tudja megvédeni őket a Lanun kalózoktól. A világ túlsó oldala. Azon tűnődöm, elég távol van-e? Talán úgy van, ahogy apám mondta. Mindegy, milyen messzire futsz. Önmagad elől nem tudsz megszökni. Ez az! A nagy semmi. Nem ismerjük, Arthur, de minden itt van. Anglia birtoka lesz, uram? Nyilvánítsd ki, Charlie. Eltapsoltad az örökséged, ahogy apád megjósolta. Ez a maláj hercegek és daják fejvadászok szigete! Igen! Pontosan! És kalózoké! Megismerkednék egyel. Egyedül nem mennék be! Ha bármi történik, a flotta nem jön, hogy kihúzzon a bajból. Charlie! Pakold ki a holmit! Charlie! Gyere! Tessék, fogd meg! A világ peremén. Gyönyörű. Sarawak, Borneo. Charlie, madárpillangó. Subu. Meg is teázhatnánk. Igen, Tuan.
Hidd el, Arthur. A törzsek barátságosak. Persze. Látom rajtuk. Meddig kell füstölni a fejet? Ni naka ngelama palatnya di salai. Tak nakak semua mata sidai luluah tau kerang kaime. Még a szem ki nem olvad. Tahu bagang bala kita. Kita bertemu ngau Putra Berudin. Hilak mereka Joko pemutusja. Elvisznek minket Berudin herceghez, és majd ő dönt. Pontosan miről dönt ő? Assalamu alaikum. Aduyu fushare. Aleikum assalam. Hrapaimi. Makota herceg vagyok, Sarawak kormányzója. A kuzinomat, Berudin herceget maga a szultán nevezte ki követnek. Salem alaikum, sahib. Ó, aleikum szalám. Minden angolul beszél az istenek nyelvén. Remek tanárom volt. Azt mondta, Isten minden nyelven szól. Csak az ember nem hallja meg. Hati-hati, saudaraku. Putra Inggris ni amat pandai orangnya. Amikor a szultán meghal, Igen. egyikükből lesz Brunei szultánja. Hadd mutassam be az én kuzinomat. Arthur Cruikshank ezredest. Ő felsége hadából. Uram, ön Angliát képviseli? Én a nagy Viktória királynőt képviselem, akinek akkora a birodalma, hogy a nap nem nyugszik le benne. Dia kata dia hamba perempuan. A dájákok csupán földművesek. Még nem láttak fehér embert. Nem. De maga igen. A kuzinom meg én kaptunk 5 angol tengerészt a lánumportyázók sarcaként. Ezen angoloktól tudjuk a nyelvet. Halla bil hakmamamti hakmati mubrakti haka. Ha ön ismeri a Koránt, akkor tudja, hogy most imára hív a hang. Hogyne? Csak hátráljunk. Nem fordul meg, nem fordul meg. Most lehet. Ne aggódj, Charlie. Kétlem, hogy bántanának. A királynő követeinek hisznek. A királynő nem is tud rólunk. Ők ezt nem tudják. Türelem, kozin. Államügyek. Ez vezette ide Lord Brooke. Államügyek? Birodalom? Egyik sem, uram. A miénk felfedező út. Nem hódítás. Úgy örömmel látjuk. Hálás vagyok. Felhajózhatok a folyón. Állatokat és növényeket gyűjtve. Sultan menghantar beta ke sini untuk menolong kamu, saudaraku. Harap-harap Allah menjawabkan doa kita. Elkísérjük önt, és az urait Oránkája falujába. Én is önökkel tartok. Mikor jönnek rá, hogy szélhámos vagyok? Elbuktam diákként, katonaként, még férjként is.
Az egyetlen reményem, hogy az itteni felfedezéseim jó fényt vetnek a családom nevére, amit Angliában sosem sikerült elérnem. Istenem, ez az édenkert. Mi ez a szag, uram? Hé, ott! Hé! Nézzék! Lanun banditák, kalózok. Lázadó urak támogatásával támadnak. Ez az ország méteje. Most megkaptad. Kalózok. Szeretném szemügyre venni. Nézzük meg közelről. Minek? Nincs ott semmi. A madarakat rajzolja. Zokon ne vegye, hercegem. A célunk, hogy lássuk és feljegyezzük. Legyen hát úgy. Charlie! James, nézd! A fa mellett! Én elkapom. Megvan, uram! Hé, Charlie, hozd ide! Azt mondja, nem ő gyilkos. Kígyó nép. Gyilkos, nézd meg a kezét! Hazug! Semmi baj. Helyes, egy megvan. Nem tudjuk ki ez. Elbújt. Nyilván elbújt. Gátoljuk meg ezt a káoszt. Így mondják? Igen. Így bizony. Ám ehhez be kell venni a várukat. Úgy tudjuk, a hajóján sok ágyi van, Lord Brooke. Elég, hogy megvédjük magunkat, uram. Látni szeretnénk az ágyúkat. Mit akarnak tőlem a kedélyes hercegek? Amikor legutóbb öltem a birodalomért, a britek sorsomra hagytak. Hátat fordíthatnék, elhajózhatnék. Ehelyett egyre mélyebbre szívott magába a folyam, mint a fák gyökerénél kavargó örvény, amely lehúzza azt, aki könnyelmű. De nem állok ellen. Itt pusztán egy idegen vagyok, még önmagamnak is.
Lord Brooke. Maga jó szerencsét hoz. A madarak azt mondják, a különös fehérbőrű férfi jó szellem, nem gonosz. Én másképp tudom. Lalu, Tuan Brooke, jin semua anak dara kami. Apám bemutatja a húgaimat. Charlie, ők a lányai. Nem, ez nem gond. A húgaim még nem házasok. Kedvük szerint párnázhatnak. Akarnak? Dayak szokás, a lányai lehetnek bárkivel, de csak a házasság előtt. Angliában a nők nem fekszenek le a házasság előtt. Nem, ha kiderül. Már tudom, mi szél hozott ide. A kuzinom Fatima. Pavaliánként bízták Oránkájára. Hűsége zálogául. Túszként. Védenc. Saját lányaként óvja. James Brooke kapitány. Allah egy királynak szánja, mert szépséges, de ön bármi másra vágyhat. Borotválásra. Tényleg gyönyörű. Gyönyörű? Igen. Gyönyörű. Mi több, örülök, hogy látom. Pemaduk kriang semangat orang riba itu. Berapa ikut anak laki ya? A húgom Fatima azt mondja, a szemingátja nagyon erős. Sok fiút nemzett? Nem. Illetve egyet. Ini yang maya tude. A húgom azt kérdi, hol van ő? Az anyjával. Uram. Mi az a szemingát? Szemingát? A király ereje a szemingátból ered. Az élet ereje, az elevensége, amit asszonyban mérnek. Fiúban, rabszolgában, fejben, hódításban. Mind, ami ott van, Oránkájáé? Szemingát. Értem. Szeret itt lenni, Lord James. Igazából, uram, nem vagyok lord. Ők Istennek hiszik. A madár, Mondja meg a madárnak, hogy egy utazó vagyok. Köszönöm, kuzi. Mielőtt megkezdjük a cserét, ajándékkal köszöntöm Lord Brooke-ot. Köszönöm, Makota herceg. De félek, nincs mivel viszonoznom. Ön a vendégem. Arthur, add ide a pisztolyot. Az apámé. Rád bízom. Makota herceg, a kedvességéért. Még egy ajándék. Ne! Tuan, kérlek, ne avatkozz bele. Ez nagy megtiszteltetés. Átkozottul nem az. Makota herceg, köszönöm. De jobban megtisztelnél, ha a férfi élete lenne az ajándék. A gyűjteményébe kell? Ezt figyelj! Ez friss. Barbároknak hívjuk őket. A fehér ember dolga, hogy megmentse a lelküket. Láttam Indiában a britek irgalmát. Az ágyúcsövek torkához kötözték a foglyokat és szétszaggatták őket.
Móresre tanítva a barbárokat. Elnézést, Tuan. Gyere be, Szubu. Makota herceg van itt. Rendben van. Vezess be. Makota herceg. Kellemes meglepetés. Meglátogatott. Én pedig viszonzom. Nagyon hasonlóság, nem de bár. Úgy vélem, jobb az ön pártján állni, mint szembeszállni. Jól mondja. A királynője. Ő adta önnek a nagy ágyúkat. Oh. Azok csak kis hadfontosak. Az angolok nagyobbat is csinálnak. Ó, bármilyen méretűt. Ha tudja használni őket. Ezt mondja majd az asszonyoknak. Hogy süti el az ágyukat? A visszacsapódás nem lesz pusztító. Előbb behelyezi a töltetet a csőbe. Majd jön a gyutacs. És tüzel. Felettébb elmés. Így mondják, ha valamit eszesen ötölnek ki. Igen, azt így mondják. Ha parancsba adja, az ön tengerészei az ágyukkal megtámadják-e a lázadók várát Belidánál? Elméletileg. Akkor megegyeztünk. Kölcsönadja az ágyukat és felhozza a folyón. Elméletileg. Berudin sok-sok aranyat ad. Attól tartok, nem. Én a vadon tanulmányozom. Ön ezt mondja? Az ott egy brazíliai vándorpók. A mérge veszélyes. Bemászik a banánba. Ízletes. De jobb megfontolni, beleharap-e. Lord Brooke. Makota herceg. Hogy nevezi azt a fehér ember, ha a hercegek becsapják egymást? Diplomáciának. De nem állok kötélnek. A gyűjteménye miatt sem? Mint csillagok az éjben. Kada bintang malam ka? Malájul tanulsz. Charlie. Bocsásson meg, hogy zavarok, Lord. De még nem került szóba az ár. Tudja, mi az ár? Igen, sajnos. Igen, magas. 4 ágyúért és 3 angolért. Makota herceg. Adja a szavát. Nincs fej. Természetesen. Nincs fej. Jim, emlékszel a kedves Madame Limre még Szingapúrból? Hello, James. Ling. Bocsánat. Madame Lim. Elhoztam a postáját. Hálás vagyok. Arthur? Elnézést. Olyan lanka. Szeszom bele. 過去咗咪由佢過去咯，唔好再諗啦。嚟，我帶最精英嘅戰士俾你。 Köszönöm a segítséged. Hogy találtál meg minket idefönt?
Minden szigeten fülelünk és figyelünk a barátainkra. Köszi. Mi az, Arthur? Hír otthonról? Egy fiú. Fiunk van. Fiú? Az biztos nagyszerű, Arthur. Az asszony üdvözöl. Erősen kétlem. Gondolsz még rá? Lisbethre? Hát persze. Nagy gyöngétséggel. Remek apa leszel, Arthur. Miért hazudtam neki? Mert azt nem vallhattam be, hogy sosem szerettem Lisbethet. És örültem, amikor Arthur elvette. Az egyetlen jó dolog, amit Lizzel tettem, hogy felbontottam az eljegyzést, és elfutottam még egy teherbe ejtett nő botránya elől. Igen, most is gondolok Lisbethre, de imádkozom, hogy ő ne gondoljon rám. Gyerünk, Charlie! Hagyd le mindent! Most még nem! Gyorsabban! Előre! Gyerünk, Charlie! Ne hagyd, hogy így beszéljen veled! Feszülj neki! Gyorsan, Charlie! Utolérde, Charlie, ez az! Gyerünk, Charlie! Gyerünk! Igen, veselkedj neki! Ez az, tovább! Gyerünk, mindent bele! Gyerünk, evezzen! Eleget láttunk, uram. Tessék? Valami nincs ínyemre. Ó, badarság. A lázadók sosem bántanák a hercegüket. Evezzen! Hátra, fiú! Irány a hajó! Mi? Hátra, Charlie! Maga nem parancsol nekem, kapitány! Jézus! Charlie, ugorj! Olyan, ugorj! Ön is, herceg, ugorjon! Gyerünk! Nem! Gyerünk! Ugrania kell! Hé, óvatosan, uraim! Vigyázva! Mint a szerelmükkel! Magában nincs félelem, James. Nincs mit veszítenem, uram. De a fiúnak, neki hátra volt az egész élete. Én vagyok a herceg. Értem halt meg. Azt hiszi, büszkeségből nem ugrottam be. De nem ez az oka. Nem tudok úszni, James. Nem tesznek más, csak mosdanak. Naponta 5-szer. Te élvezed ezt, igaz? Így igaz. Szabad? Köszönöm. Az orankája lesz az élet. Tűz lobog benne. Ne borítsuk fel a rendet. Itt a hercegek az urak. Mi csak szemlélünk. A királyi földrajzi társaság küldött hajóval, ágyúkkal, britzászlóval. Az én hajóm, az én ágyúim. Indiában nem avatkoztunk bele a torzsalkodásokba. Marhaság. Így kaparintottuk meg. Charlie! Tűz!
Makota herceg! Megtámadjuk a várat! Hol a becsület? Becstelen tisztának lenni. Jöjjön, vérszomjas angolom. Raflézia. Maaf. Kamexi un Taukine. Mi úgy hívjuk, az ördögládája. Nincs gyökere, nincs levele. Pár nap szépség, aztán vége van. Ért a növényekhez. Ismerem a hazámat. Magára hagyom. Ne. Boldoggá tesz, hogy itt van. Velem. Angol lányok nem teszik boldoggá? Én őket boldogtalanná. De most boldog, Igen. mert lefeküdne velem? Igen. Hát nem, vagyis, hogy ez... Nagyon sajnálom, nem ezt akartam mondani. Bocsánat. Maga tréfás, aki mindig szavakész, de most nem. Fehér tigris! Jöjjön, igyon velünk! Menjen oda, de vigyázzon. Hadi, Hati. Azt hittem, hogy a muzulmánok nem isznak. Ó, csak a dajakok. Meg a kínaiak. Ez tuák. Ez tuák? Tuák. Tuák. Rizsbor. Jó. És csak is ezt csinálják együtt. Gyerünk, Niruk. Niruk. Charlie! Arthur? Csak vigyázzon! Erős! És így győzünk. Különös ostrom ez. Inkább báltermi tánc, mint csata. Közel jönnek, de nincs közelharc. Színjáték az egész. De kinek szól? Mintha meg sem írt zenére járnám a táncot. Egy unalmas gavottot. És csak akkor ér véget, ha közbelépek, és átveszem az uralmat. Még meg sem köszöntem, hogy megmentette az életemet. Megtiszteltetés volt. Igyon egyet. Tiltja a vallás. Habár vannak rútabb vétkek. Igen. A gyávaság. Vigyázzon! Több van itt, mint amit a szem lát. Maga mindent észrevesz, nem? Ahhoz képest, hogy mennyit buzdított a támadásra, Makota nem serkent a harcra. Gondolkodjon, James. Valóban a győzelmét akarja. Mi a célja? Ha Makota megnyeri ezt a háborút, a szultán őt nevezi ki Sarawak rádzsájának. És így több esélye lesz, hogy ő legyen a szultán, ha az öreg meghal. De meg kell mutatnia, hogy ő itt a győztes tábornok. Nem én. És főként nem maga. Igen. Kihasználjuk.
Maga minket használ ki. A britek imádnak játszadozni. De azt sosem értik meg, hogy mi vagyunk a királyok, és ők a gyalogok. Kivéve önt. Ön lehetne király. Ez nem egy vár. Csak egy menedékhely. Allahu Akbar! Láttam álmomban. Makota becsapott. A lázadók nem kalózokat védelmeztek. Még magukat sem tudták megvédeni. Miért jöttél Sarawakra? Nyilván menekülés volt. Kerestem valamit. Szóval neked ez csak egérút? Vigyázz, szerelmes. Lord Bedudin? Gratulálok a diadalához. Ez alig ha diadal. A lázadók, a vár mind csalódást okoztak. Most már értem, miért nyúlt el így a háború. A nemesek harcoltak Makota ellen, mert nem tudja, vagy nem fogja legyőzni a kalózokat. Szükségem van egy bizalmasra, ha trónra lépek. A messzeségből jött fehérre, hajókkal és ágyukkal, akit minden frakció követ. Nevetséges. Csak egy utazó vagyok. Mindig ezt mondja, Jim. De Sarawak aranyat rejt, Jim. Szenet és fűszert, amennyit a hajója elbír. Hidegen hagy az arany. Igaz a pletyka, hogy szíven lőtték, de él? Nem. A tüdőm volt az. Jobb, mint a szív. A szemingátnak. Makota attól fél a legjobban. Én nem az vagyok, akinek gondol. Egyikünk sem az. Jó ét, Jim. Jó ét, hercegem. Ezeket gályaraboknak. Igen, és ezeket vigyétek a háremembe. Orangkaja? Igen? Te is elvihetsz egy fejet. Minden fiadért és 2 magadért. Nos. Allah Akbar! Várjon! Megegyeztünk. Én herceg vagyok. A megegyezés a múlté. Az ágyú marad, az ászló megy, és nem ölöm meg. Makota! Állj! Követelem! Maga itt nem követelhet, angol. Itt nem parancsol.
Ez a döntése, Tuan? Keputusan apa? Nyawa putih! Darudin herceg. Azt mondta, ha beveszem a várat, enyém Saravak, elfogadom. Te meg miről beszélsz? Saravak az enyém. Tényleg? Aku udah puasa. Kita udah mulai perjanjian. Beta, pangeran. Beta buat perjanjian baru. Az angol iránti szerelmed lesz majd a halálod. Közé. Mundur. Áli asszonyai, azért csinálják, hogy az erényeid a falura szálljanak. Ez a legokosabb dajakszokás. Datu Patingali hálás irgalmadért. Makotának 20 véka rizst és 10 rabszolgát adózott. Most mennyi a büntetés a lázadásért? Mostantól 1 véka. 1 véka csak pár marék, Tuan. Semmi? Patingali. Ami fontos számomra, az a barátságod és a hűséged. És többé nem viszünk rabszolgákat. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Datu Patingali... Ali hálát ad Allahnak, hogy ide küldött, mint égi madarát. De azt kérdi, hogy költöző-e ez a madár, aki hazarepül, és a királynőjével hál, több hajót kérve. A válaszom, hogy a királynőnek férje van. És az ágyús hajók az enyémek. Ám, ha a brunei szultán rádzsává tesz, elrepülsz-e? Ezt miatta kérded? Vagy magadért? A kérdés elől is elfutsz. A brunei szultanátus. Ki hitte volna, hogy királlyá koronáz Brunei szultánja? Az ázsiai fűszerszigetek legfőbb uralkodója. Apám bizonyára soha. Sem bárki Angliában. A legkevésbé én magam. Ő, aki a világ ura Brunei szultánja. Kijelenti, hogy a fehér rádzsa, James Brooke, Sarawak királya. A szava olyan, mint a szultán szava. Ha bárki ellenezné, most tegye szóvá, vagy soha többé. Diminta para pemerintah untuk maju ke depan, beri penghormatan kepada raja. Orang putih ini mencuri di negeri kita. Ini habis pengiran apakah? Rai! Mana semangatnya? Ani mau memerintah. Nyisd fel a koponyáját. Tedd meg, a királyuk vagy. Nem. Én nem így uralkodom. Te megvesztél, nincs itt dolgunk.
De nekem van. Te itt nem uralkodsz. Te itt nem uralkodsz. Te itt nem uralkodsz! A háremből szöktél. Igen. De nem a te háremedbe. Como kita. Kita minasa. Most ezt mondod. De ha lehull a rejtélyleple... Veled egyik rejtély jön a másik után. Aztán még egy. Aztán még egy. Subu? Jönnie kell. Gyorsan! Arthur bácsi, ezt nem mondja komolyan. De feltétlenül, tarts velem! Szüksége van ránk, főleg magára. Rá van szüksége a múzsájára, arra a cafkára. Hová mész, Arthur? Haza. Hazamegyünk. Itthon vagy. Neked meg a hercegnődnek ez lehet, hogy otthon, de nekem nem az. Nem Charlie-nak való. Megpróbálod civilizálni őt. Talán mi civilizáljuk őt. Túlzás, hogy királynak képzeled magad. Nekem most lett elég. Nem lehetsz itt is, ott is. Válasz. Mi? Vagy ők? Megtettem. Mi lesz, ha gyereket vár? Elfutsz? Már megint? Jobb, ha indulsz. Arthur bácsi! Hagyj, menjünk. Menj, Charlie. Csak hiányolja az asszonyt. Az otthont. Kaptam egy kardot, hogy egy Angliánál nagyobb földet uraljak. De megcsömörlöttem az öléstől. Ha úgy uralkodom, mint a britek, az az ember lennék, akitől egész életemben irtóztam. De Rádzsa, ha nem hagyod, hogy fejeket vágjunk le, hogy vegyünk még egy feleséget? Egy férfinak elég egy feleség, Tuyang. Nem. Hogy lehetne egy asszonyom? Talán adj érte érmét. Subu, adj 2 shillinget. Akkor fontot. Ez nem jó üzlet. Újra kell gondolnom mindent, amiről azt hittem, hogy tudom. És belevetni magam mindabba, amit nem. Újra kezdeni. Létrehozni egy természeti utópiát, ahol minden élőlényt egyformán szeretünk. A vád előre megfontolt gyilkosság. Vezessék elő!
De mit tegyek, amikor egymást gyilkolják? Sudah yang macam belum menjadi kami. Semua yang malah kita kan. Boya hapus barang kita. Kami keturunan Boya. Kami orang memang keturunan Boya. Végre otthonra leltem. Családra, amely befogadja ezt a mezítlábas bengáli fiút, aki az apja ajtajától a dzsungelig menekült, hogy találjon valakit, aki úgy szereti, ahogy van. Két évvel később. Raja! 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 Tuyang! Hé, Denis, ez egy húsevő kancsóka. A királyi társaságban Nepenthes Ranja. Én fedeztem fel. Előtte nem volt itt. Biztos a szingapúri postahajó. Charlie gazda jön vissza. Látcsövet. Én már brukkadét. Bontsunk egy üvegbort. Hallottuk ám, hogy beálltál tengerésznek. Igen, uram. Azért elhoztam a postát. Charlie. Jó látni önt. Téged is. Iszol egy pohárral? Vagy a flotta még nem rontott meg? Ó, tudja, hogy megy ez. Egy sör reggel, grog délben, este bor portóival. Szentég. Meglep, hogy eljutnak bárhová. A koronára. Ő felségére, vagy az önére? Ígyunk rá kétszer. Angliában ez nyilván puszta tréfa. A szingapúri kínai kalmárok nem tartják annak. Ezt ők küldték. Na végre. Ma beindítjuk. Lovagi címről beszélnek. Miért? Mert britté tette Borneót. A franciák és a hollandok is kiszemelték. Ettől a parlament még jobban akarja. Belül van a lámpás. Tessék, ezt hallgassa. Az Egyesült Államok elnöke Amerikába invitálja, hogy elismerjék önt a független Sarawak Rajájaként. És itt van ez. Egy romantikus kaland, mint Lord Byron. Hölgyek kebelükbe rejtik a képét. A dajakok imádni fogják. És ez egy házassági ajánlat Angela Coutts-tól. Coutts Bank, ő Anglia leggazdagabb asszonya. Charlie. Nekünk nem kell Anglia. Sem Amerika. Sem a Coutts Bank. Látod? Nincs nálam gazdagabb. Igen, uram, tényleg gyönyörű. Igen. És a felét sem tudod, Charlie. Mindenhez ért. Dayak kultúra. Esős évszak. Tudod, szerelmes vagyok. Az országba, uram, vagy belé? Ígyunk rá kétszer. Jadi kita orang putih akan ngambil pala. Újra, Raja, újra! Mi ez, uram? Csirkeláb, Charlie. Csirkeláb? Kínai ínyenszfalat. Szingapurban Arthur megetette velem egy bika... hímtagját. Azt mondta, elvileg segít. Tudja, ha... Nem. Ne aggódj, te nem szorulsz rá. Hogy van Arthur bácsi? Arthur bácsira. Ő üdvözletét küldi. És azt mondta, ez segít emelni az alkalom fényét.
Üzenet, azt mondják. A kígyó nép a vesztünkre tör. Felúsznak a mélyből, hogy megegyenek. Méregfogú szellemek. A kígyó nép? Ezek a lanunkalózok. A többi csak mitosz. James, élet, mítosz. Az itt mind egy. A száraz évszakig nem szállíthatunk ágyút a hajón. Küldök egy felderítőt, hát ha kiderít valamit. Makota kezét gyanítom ebben. Érzem, hogy az elkeseredése egyre dagad, mint az esőfelhők. És nem fekszik le, csak ha mindet meghallgatta. Őrület. A világ végére is elmennék vele. Megtette. Ahogy Cruikshank ezredes. A nyomorult. Én küldtem a lanúnok után. Levágták az ujjait. Makota műve. Az én hibám. Tudok valahogy segíteni? A Sarawak folyó. Itt vagyunk mi. Makota és a lanúnok itt támadják a törzseket. A folyó most olyan sebes, hogy még a krokodil is belefullad. Gőzhajó nélkül nem jutunk fel. Esetleg a flottától kérhetsz egyet. Csak egy szabadságos kadét vagyok. És ezek igazából nem kalózok. Az admiralitás szemében nem brit hajókat prédálnak fel a tengeren. De én brit vagyok. Láttad, mit tesznek a lanúnok? Jártál a faluban. Csodás a muzsikája. Bár bánatos. Megkérhetném Beach kapitányt, hogy jöjjön fel Szingapúrból. De mit törődne a flotta Borneóval? Szén. Madame Lane Haka bányászai sokat ásnak ki a Labuan szigettől egész a felső folyásig. És a birodalomnak sok szénlelőhely kell. Tehát térképezzék fel a Sarawak folyót egy szénlelőhelyhez. Ez beválhat? Azt mondja, gőzhajót Borneóra? Hogy felderítsen egy leendő Szingapúr, szénlelőhelyet. Brit-Malajzia. Monszúnkor hajózhatatlan. Várjunk a száraz évszakig. Hát, uram, van... továbbá van... Igen? Ki vele, fiú? Ott van... ott a kígyó nép, a lanúnok. Ez a nagybátyja érdeke. A parlamentben rákérdeztek, hogy lesz-e vizsgálat. Nem lehetetlen, igaz? Olvasok londoni lapokat, nem csak a parancsokat. És semmit sem írnak a kígyó népről. De kalózok, uram, és brit érdekeket sértenek. Mondja csak. Hogy lehetne ott brit érdek, ha Sarawak Radzsája nem birodalmi hivatalnok? Hát úgy, uram, hogy ő maga brit. Hát azt akarja, hogy a Nemezisszel, a föld legjobb gőzhajójával hajózzak fel egy folyón a kígyó nép ellen. A Radzsa hálás lenne érte. Ördög vigye a hálát, fiú. A szén kell meg a gyarmat. Mennyire kell Brooke-nak a segítségünk? Hát, uram, én... Szerintem kérdezze meg tőle. Ébredj, Radzsa!
Mi a baj? Itt jártak. Raja? Subu? Tuan! Tuyang. Hol van Tuyang? Subu, hol van Tuyang? Nem tudom. Tuyang! Tuyang! Semua sudah sab dia kalau sangai. Kita untuk uli lagi. Nanti nadai kapal bom. Apa? Piatu. Pitatu Ratanui. Élő és hold közötti tér. Nadai kami guna ke kapal terbaik kita. Sebenarnya Raja Datai Subah. Kami sendiri udah ngelaban bala Nabao. Udah kita nyawa lah. Kami tetap ngelaban. Nem! Én nem megyek el. Azt mondod, Tuyang többé nincs. De itt van. Velem! Okaraku! Tuyangban ott égett a tűz. Álmaimban beszél hozzám. A békéhez háborúznunk kell. Parrang! Szelleme vért kíván! Parang Tujang! Beraduja! Parang Tujang! Beraduja! Parang Tujang! Beraduja! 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 Ég áldja Angliát. Küldjünk teherhordókat. Sir Edward, megtisztel. Inkább ön bennünket. Köszönöm. Charlie. Megjött a megrendelt gőzhajó. A legjobbkor, köszönöm. Crook. Végre itt vagy, kuszin. Hiányoztál. Igen. És Elizabettel? Igen, velem. Mrs. Cruikshank, ha nem gond. Elnézést kérek. Mrs. Cruikshank. Ez a rabnője, James? Vitesse be a pakkom. Saravakon nincsenek rabszolgák. Fatima a szerelmem. Mondja, Brooke, nem iszunk? Vagy muzulmán lett magából? Igen, egy ital, miért ne? Az megtöri a jeget. Beszélni is tud? Csak az arra méltókkal. Ehhez több viszki kell, Charlie. Ugyan. Sir Edward Beach, a Nemesis kapitánya. Saravak vezetői. Mi már találkoztunk, Sir Edward. Ne, igen. Kies kis kuckója van, Brooke, de elég éhesek vagyunk. A négerei hozzák az étket, nem? Persze. Jó, van egy bejelentésem. Jutalmul a munkáért, amit leendő legújabb gyarmatunkért végzett. El fogom vinni Mr. Brooke-ot Windsorba.
Ott ő felsége, Viktória, a nagy királynőnk, lovaggá fogja őt ütni. Ígyunk! James Brookra, a nemesre. Toast! Toast! Igen, valóban. Köszönöm Sir Edward szavait, de nem mehetek önnel haza. Mert, mint látja, itthon vagyok. Sarawak független nemzet, és én uralom a népe áldásával. Független nemzet? De én lovagot... Crookshank, mit szól? Sir Edward, a rádzsának megtisztelő, hogy ön itt van, és hogy segíti harcunkat a Lanun kalózok ellen. Lanun? Én a szén miatt jöttem, és egy új gyarmatért. A félvilágot felfalták, Sir Edward. Gyarmatok tömkelegét. Biztos nincs étvágyuk többre. Akárhogy is, azt hiszem, Sarawak nem lehet a gyarmatuk, ha a rádzsa nem teszi azzá. Övé a Narimba. Igen, Narimba. Jog, hogy átruházza az országát. Raja? Narimba? Képtelenség! Ha rajtam áll, egy hét alatt romba döntöm a tündér országát. De minek tenne ilyet, amikor már egy angol ül a trónon? Mi ez a szörnyű bűz? Gyerünk! Gyerünk! Kifelé! Tűnés! Nem! A rádzsa még nem fogadta őket. Egy estét, Sir James. Annyit se tölt a fajtájával. Hölgyeim, ők nagyra becsült vendégeim. Ó, a hercegek biztosan. Hess ki! Mrs. Crookshank! Maga új itt. Szívesen látott. De tartsa a tiszteletben a szokásokat. Hölgyeim! Azt hiszem, ez a mi végszavunk. Az angolok és a portugálok. Tartunk. Tudtad. Azért hoztak ide, hogy kényszeríts. Hogy tehetted, Arthur? Muszáj, Jim. Ideje. Nem, dehogy. Tudod, hogy mi volt itt előttem. És más lett? Fejvadászok, kalózok, kufárok, utánad is mind itt marad. Tönkre mentél, hogy megmentsd ezt a népet. Gyere haza. Vár egy gazdag özvegy. A királynő lovaggá üt, hadd aggódjon Anglia Sarawakért. Hát ennyi. A terv, amit kifőztetek a klubban. Megőrült a nyomorult benszülött élet. Vigyük Angliába, házas lesz, lovag, és íme egy újabb gyarmat. Nem őrültem meg. Nem. Te pusztán más vagy. Gua kapanku. Kini penonggan ni, Wan. Nadai kepala api dia kena. Aku kelunduk. Hagyjuk, hogy megfontolja. Én vele megyek. Miért? Itt van ő, az, akit elhagytál. Nem törődöm vele. Téged szeretlek. Megaláztak engem. Én neked adtam magam. Mindenestül. Fatima, kérlek, gyere vissza. És soha nem lehetek angol. Nem is akarom, hogy az légy. Csak téged akarlak. Közülük való vagy. Nem futhatsz el az elől, aki vagy.
Fatima. Harapan bagianan menggunung, terhampar hanyut terapu. Harapan untuk bersama, berpadu kasih irat dan setia. Kiranya Most mihez kezd, Rádzsa? Feküdjön le. Lázas vagyok. Azt hiszem, Fatima várja magát. Nem. Lunduba ment. Feldúltan. Ezzel jár, ha angol nőként bánik vele. Egy malájasszony asztalhoz sem ülne. Jön a Lanun támadás. Van fegyver, hajó, arany, és az élükön Makota. Miért nem hagyja, hogy Sir Edward körül rajongja? Legyen az övék egy szigetnyi szén és láz, mint Labuan. Csekély jár egy gőzhajóért, Jim. Nem ismeri őket. Angliát. A birodalmat. Nem csak egy részét akarják. Az egészet kebelezik be. Én Indiában születtem. A saját szememmel láttam. Jobb, mint a kalózok. Pusztítsa el a kígyót most és mindörökre. Vagy menjen. De le kell döntenie. Tehát mit választ? Mindig Saravakot. Fatimát. Magát. Tüzek fénye táncol a folyón. Maláj hangok dalát hallom álmomban. Mindezeket. Igen. Ez bizonyosan láz. Jó hét. Hé, kínai! Kínai! Szedd a lábad! Csak úgy megtörténik. Nem lehet meggátolni. Jim, nézd rám. Te nem vagy jól. Gyere! Jadi Joe, si Dakong Putih itu datang. Sedapnya si suka sama inyaknya. Si Dadaya bersama. Sudah ada lemah kini tahu. Saya dalam makin itu. Saya dalam makin itu.
Őrület. Tűzijáték ilyenkor? Elizabeth, megtámadtak. Mi? Rejtőzzel! Nem hagyhatsz itt! Megkeresem Jimet, bújj el! Nevetséges! Szüksége van az ágyúra. Gyerünk, mász be! Mit kéne tennem? Elizabeth, érted jövök. Jameshez kell menned. Mondd meg a rácsának, hogy az utolsó gondolatom az volt, hogy szeretem. Most menj! Menj! Igyekezz! Jövök! Jim! A puskák! Hol vannak? Jim! Jim! A puskák! Arthur, te hazamentél. Elizabethhez. Jim! Térj észre! A puskák hol vannak? Jim! A puskák! Ne, Ez Jim! mind Makota műve. Van egy pisztoly a házamban. Jim! Ne, Jim! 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 Ada sesiapa di sini? Ada sesiapa di sini? Ada sesiapa di sini? Subu! Itt vagyok! Tehát, helyi csetepatéba keveredett. Muszáj sietnünk. Jobb, ha leül, hadnagy, rosszul néz ki. Tisztelettel, uram, nincs időnk. A Nemezisnek fel kell mennie értük. Ő felsége gőzhajói nem a dzsungelbe valók. De hát angolok, uram! Sir James, Cruikshankék, nők és gyerekek. És tudja, mit tesznek majd a dajákokkal? Cruikshankékért vérzik a szívem. De Brooke vétke. Ezek a dajakok és lanonok. Az egyik kutya, a másik ebb. Uram, ragaszkodnom kell Nem, a Nemezis meg sem moccan. Ők megölik egymást, és mi nevetünk a végén. Uram, kérem, hadd menjek fel a folyón a túlélőkért. Ha úgy tetszik, de nem katonaként. Egy maga. Jól ám, nincs több békön. Fiú! Már én vagyok a rádzsátok. Nem lesz a földünk az angoloké. A szenünk nem lesz a flottáé. Elveszik az aranyunkat, hogy a finom hölgyeik fényes holmikat tegyenek a fülükbe, ahogy elhajtják a négereket. Hol van most a fülbevalód? Hagyd a nőt békén! Eszelős vagy. Nem vagyok eszelés. Hazafi vagyok. Hazafi, várj, míg Brooke megjön. Itt van. Ott a fehér rádzsátok. Ha-ho! Van-e itt valaki? Ada sesiapa di sini? Ha-ho! Subu! Subu, balra!
Én vagyok. Semmi baj. Hé, emeld! Semmi baj! Hé, hé! Semmi baj. Tuan. Azt üzente, hogy szereti. Elizabeth! Elizabeth! Rájöttek, hogy életben vagy. Fogták a foglyokat és Bruneibe mentek. Eltűntek. Szellemként. A folyón nem találkoztunk. Keletre mentek, a mocsárba. Még elkaphatjuk őket. Uram! Uram! Az én hibám volt. Ez túl veszélyes. Haza kell juttatnunk. Tújángé volt. Nem menekülhetsz el, James. Így van, nézze! Azt hittem, halott vagyok. Hátrahagytam a múltam. Ehelyett azok haltak meg, akiket szerettem. És őket hagytam hátra. Most már tisztán látom. Nem kellett gőzhajó, hogy Makotára találjak.
Ő jött el hozzám. Ahogy mindig eljött hozzám. Maláj őrök. Makotáé. Loptak a lanunoktól. Makota azt hiszi, ő irányít. De a lánun az lánun marad. Ott vannak! Halljátok? A barlangban! Hozzuk fel a hajót. Horgonyt vetünk az átonynál, lőtávolban. Nem. Most tűz a nap. Később. Látom őt. Magányosan a lanunok között. A csecsebecséken vitázva. Miután végeztek a foglyokkal, vadállatokként vetik rá magukat. Elképzeltem egy világot, és abban éltem. A dzsungel urának szeretnie kell a dzsungelt. Mindenestül. A szépséget. És a vért. Makota nem azt várja, hogy megöljem. Azért vár engem, hogy megmentsem. Túl gyönge ölni, túl gyönge uralni. Én megadom magam. Irgalom! Kérlek! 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 Kérlek, segíts!
Így hát nyomorult lettem, de szabad. Nem állok készen. Az a fiú vagy, aki voltam, Charlie. Inkább lennék a férfi, aki te vagy. Azt nem akarnád. James Brooke, Sarawak rádzsája. James Brooke kapitányt 1842. augusztus 18-án koronázta fejedelemé Brunei szultánja. 26 évig uralkodott, végig a rabszolgakereskedők, kalózok és fejvadászok ellen küzdve. A borneói kalózok elleni bátor harca miatt Viktória királynő 1847-ben lovaggá ütötte. 1854-ben, miután ellenállt a brit gyarmati törekvéseknek, egy parlamenti vizsgálóbizottság gyilkosságért perbe fogta. Nem nyilvánították sem bűnösnek, sem ártatlannak. Azt mondta, Angliának nincs joga ítélkezni a független Sarawak rádzsája felett. 1857-ben James hivatalosan elismerte törvénytelen fiát George Brooke-nak nevezve el. Sir Charles Brooke Sarawak második rádzsája. James 1868-as halála után az unokaöccse lett a kormányzó, míg 1917-ben meg nem halt. Charles fia vette át a helyét, majd jött a japán támadás 100 évvel James érkezése után. Sarawak 1946-ban lett angol gyarmat, és 1963-tól a Maláj Föderáció tagja.